Jó. Hát akkor üdvözlök mindenkit. Ahogy már korábban is beharangoztuk, a távolodó valóság a lélek legfőbb betegsége, ezzel a címmel hirdettünk egy előadást, vagy inkább beszélgetést. Mivel is mérgezzük magunkat nap mint nap, én ezzel szeretnék foglalkozni. Mielőtt belemennék az előadásba, kifejteném, hogy mi is ennek a témának részemről a célja, mert én is általában azzal nyaggatom az embereket, hogy oké, hogy akarunk valamit, de mi a célunk. Sokat gondolkodtam azon, hogy mi a baj a mai világgal. Miért nem akarnak az emberek egészségesen étkezni, miért nem akarnak tanulni, fejlődni, miért igyekeznek mindenkit tönkretenni, mindent tönkretenni maguk körül, még akkor is, hogyha tudják, ez rossz. Miért pusztítjuk, károsítjuk a földet, amiből az élelmünk van, ha tudjuk, hogy véges és rossz. Miért nem akar valóban senki foglalkozni se a jövőnkkel, se a múltunkkal? Hol van bennünk a hiba is? Ami a legfontosabb talán, én azt kerestem mindig, hogy hogyan lehetne ezen változtatni, és próbáltam egy kicsit a saját gondolatmenetem szerint a mélyre ásni ennek a témának. És úgy gondolom, hogy eltávolodtunk nagyon a valóságtól. Először még úgy akartam fogalmazni, hogy a természettől, de rájöttem, hogy ezt már annyira mesterfokon űzi az ember nagyon-nagyon régóta, hogy inkább valóságnak hívnám, mint természetnek. És úgy gondolom, hogy a legfontosabb lépés azért, hogy egy jobb világ felé el tudjon indulni az emberiség, hogy egy jobb irányt vehessen az emberi élet minden szintjén, ahhoz vissza kell közelednünk a természethez, vissza kell közelednünk a valósághoz, amiben élnünk kéne. Így elérhetünk egy egészségesebb társadalmat, így javulhatnak a kapcsolataink, akár a környezetünkkel, akár embertársainkkal, akár családon belül, sőt, ami a legfontosabb, saját magunkkal is. Én úgy gondolom, hogy minden, amit teszünk, és ahogyan tesszük másokkal, az legyen akár egy személy, akár a környezetünk egy-egy eleme, akár csak kint a virág az udvaron, az mind-mind visszahat ránk, mindennel kölcsönhatásban vagyunk, csak ezt nem éljük meg, és nem ismerjük fel. De mi is lenne az a valóság? Az ember manapság a lehetőleg távolabb kíván lenni a természettől és a természetestől, amit, ahogy mondtam, én inkább valóságnak hívnék. Ebből semmit nem nagyon tűrünk meg a környezetünkben, és ez nem csak azokra vonatkozik, akik mondjuk a város közepén egy panelban élnek, hanem még azokra is, akik otthon kertet művelnek, meg állatot tartanak, próbálnak egy vidéki életre berendezkedni. Természetesen ezekből van kivétel, de én úgy gondolom, hogy a döntő többség az a valóságtól, a természettől próbálja magát távol tartani. És mielőtt rátérnénk arra, hogy mi is ez a valóság tulajdonképpen, mi az, amivel foglalkoznunk kéne, nézzük meg, hogy milyen hibákat védünk, milyen hibáink vannak. Az első az maga az ember, az egyén. Minden egyes ember manapság. Van egy vicc is erre, hogy rakjunk fel az Instára a filter meg smink nélküli képeket, és különben ha eltűnünk, a rendőrség sose talál meg. Sajnos ez egyre inkább igaz az emberekre, nem csak a hölgyekre, ez már a férfiakra is. Borzasztó módon próbálja mindenki eltüntetni a maga kis valóját, a saját személyét, egy állarc mögé bújni. Műarccal, műhajjal, sminkkel, műszemöldökkel, arcfestéssel, hajfestéssel, minden egyébbel. Próbáljuk a saját magunkat, a saját valóságunkat elfedni, megszüntetni, eldugni, és nem csak mások elől, hanem saját magunk elől is. És az a probléma, hogy ez most már nem azért van, mert mondjuk esetleg szégyeljük magunkat, hanem ez annyira beleivódott a hétköznapunkba, hogy ezt értjük normálisnak, természetesnek, trendinek, sőt, ráfogjuk, hogy igényes. És minden egyes dolog, amivel egy kicsit távolodunk a valóságtól, vagy akár nagyon távolodunk, minden ráfogja most már az ember, hogy ez az igényes, ez a szép, ez a jó, ezt kell csinálni, és ezt kell követni, különben te vagy a hülye.
És ennek az első és legszembetűnőbb alakja, amivel minden ember találkozik, én úgy gondolom, hogy a külső. Valamint ugye ehhez hozzátartozik még az online tér is, ahogy itt az egyik kép is mutatja, a Reality és Instagram, hogy próbálunk máshogy bemutatni az életünket, mint amilyen hazudunk folyamatosan az interneten, egy idézőjelben ideális képet próbál mindenki magáról festeni, és senki se akarja a valóságot megmutatni saját magáról. Mindemellett még ami az online térnek én szerintem egy borzasztó nagy problémája, amit az alsó kép is mutat, ez a like vadászat. Hogy próbál az ember olyan megosztásokat csinálni, olyan képeket felrakni, olyan hazugságokat, meg hülyeségekkel teleszórni az internetet, amit többnyire vadidegen emberek lájkolgatnak, meg jaj, de tetszik, meg jaj, de szép, meg jaj, de jó, meg jaj, de aranyos, és ezzel próbálnak az emberek törekedni egy olyan valótlan, szintén valóságtól távol eső visszacsatolás begyűjtésére, ami úgy gondolják, hogy az ő életüket pozitivitással töltik fel, és ezt nem a közvetlen környezetükből próbálják a valóságra alapozva elérni, hanem az interneten keresztül hazugságokkal, többnyire idegenektől. És ugyanez a hazugság nem csak az egyénre magára vonatkozik egyébként, hanem az emberi kapcsolatokra is. Ugye most már nagyon felborult az, hogy milyenek kell lenni egy emberi kapcsolatnak, mit tekintünk idézőjelben normálisnak, elfogadottnak, hétköznapinak. Én úgy gondolom, hogy a valóság az egy olyan ideális eset, ahol a nő nőnek kell, hogy legyen, és nőként kell, hogy éljen, a férfi férfiként kell, hogy éljen, illetve nem az a cél, hogy én egy erős és önálló és magabiztos férfi vagy nő legyek, mert az ember nem a magányra teremtetett, hanem a társas kapcsolatokra, de ez is nagyon beleivódik már a hétköznapunkba, és próbálunk ettől is nagyon-nagyon elrugaszkodni. És ahogy említettem, én úgy gondolom, hogy a nő és a férfi egy ideális párkapcsolatot tekintek, idézőjelesen ideálisat, inkább úgy mondom, hogy gyakoribb. Egy ilyen kapcsolatban van egy férfi, van egy nő. A két nem alapvetően eltérő beállítottságú, eltérő hozzáállású, és így tudják valójában kiegészíteni egymást. Én úgy gondolom, hogy mind a két nemnek megvan a maga szerepe, megvan a maga dominanciája, megvan az a téma, az a dolog, amivel neki kell foglalkozni, amiben ő a jó, és amiben a másiknak követni kell őt. Most már ezt ugye próbáljuk kifacsarni, meg normalizálni azt, hogy elfogadjuk azt, hogy a férfi nőiesen viselkedjen, a nő férfiasan viselkedjen, mert az annyira, nem mondják rá, hogy természetes, de ez a modern, ez a trendi, ez a jó. Ez régen hogy is nézett ki? Volt egy férj és egy feleség, voltak nekik úgynevezett dominanciáik. A nő alapvetően egy befelé irányuló, egy benti központú személy. Ő az, aki megteremti az otthon melegét, aki feldíszíti a szobákat, ő az, aki rendbe tartja a belső teret, ő az, aki elkészíti az élelmet nekünk, ő az, aki megcsinálja a befőzéseket, a betakarításokat. Minden befelé irányuló dologgal a nő foglalkozik, minden menti dologgal a nő foglalkozik. Ez persze nem azt jelenti, hogy a férfinak ezzel nem kell foglalkoznia, hogy ne kéne, meg alapvetően szerintem a nős férfiak tudják is azt, hogy ha függöny kell a házba, úgyis a nő fogja eldönteni, hogy milyen kell, meg hogy hova kerüljön fel, a férfinak meg az a dolga, hogy ezt elvégezze, megcsinálja. Segíteni a társát. És ez egy alapvető, normális dolog, de próbálnak minket ellene nevelni. Ugyanez igaz a visszájára is, a férfi az egy kifelé irányuló személy. Ő a kinti dolgokat szereti csinálni, a házat rendbe rakni, a portát rendbe rakni, a kinti munkákat elvégezni, ő ezekkel foglalkozik, ebbe találgatózik, a nőnek meg az a dolga alapvetően szerintem, hogy ebben támogassa, és amíg megvan ez az egyensúly, amíg ez működik, és amíg ezek a dolgok tiszteletben vannak tartva,
Én úgy gondolom, hogy egy kapcsolat akkor fog jól működni. Már sose a férfi fogja megmondani, hogy milyen étkészletet vegyünk a házba, és hol legyen elhelyezve. Én magamból indulok ki, szerintem minket annyira nem is érdekel, az úgyse a mi dolgunk. Az meg, hogy épül meg a fészek, meg hogy milyen színű lesz festve, az meg a nőket nem fogja érdekelni, ami szerintem teljesen természetes és normális. Nem tartom szerencsésnek, hogy egymás dolgába szólunk bele. Ez egy olyan dolog, ami már nagyon beleívódik a hétköznapokba, és szintén a valóságtól való távoltartást mutatja. A következő ilyen, ami még mindig a személyeket érinti, és próbálunk vele elrugaszkodni a valóságtól és hazudni, az a kor. Arra az, hogy hány évesnek érezzük magunkat, mennyinek mutatjuk magunkat, ebben próbálnak az emberek, én úgy veszem észre, hogy folyamatosan hazudni, és nem azt a valós korukat mutatni, nem a valós koruk szerint élni. És ez nem csak külsőségekben mutatkozik meg, hanem igenis viselkedésbe, hozzáállásba, minden egyébbe. És itt nincs elfogadva én úgy gondolom az a valóság, hogy valaki tisztában legyen azzal, hogy az ő korában mit is kéne megélnie. Most, hogyha mondjuk akár egy férfit, akár egy nőt nézünk, 12 évestől 60 éves korig mind 20 akar lenni. És próbálja azokat kiszorítani a saját teréből, aki valójában 20 éves. És nagyon sokan nem anyaként, nem nagymamaként, vagy nem gyerekként akarnak élni, hanem igenis ők próbálják a 20 éveset eljátszani, előadni, megmutatni magukból, hazudva ezzel nem csak a környezetüknek, én úgy gondolom saját maguknak is. És ennek a gyerekeknél is tapasztalható egy ilyen káros, bár szerintem ez még inkább csak külföldön, de talán már egyre jobban idehaza is, hogy a szülők is próbálnak olyat csinálni a gyerekükből, mint hogyha az nem egy 6 éves kislány lenne, akinek babával kéne játszani, hanem ki van öltözve, ki van sminkelve, stb. Vannak, akik szépségversenyekre járatják a gyereiket, vannak, akik külön szépségversenyek, elvárások vannak. De hogyha a fiúkat is említem, ugyanez van kisgyerekeknél is, mondjuk egy foci edzésen, amit múltkor hallottam, hogy igenis teljesítményelvárás van egy 8-10 éves gyerekkel szemben, hogy menjél, nyomjad, küzdjed, stb. És nem hagyják meg neki azt a kort, amit neki meg kéne élni, ez a gyerekkor. És én úgy gondolom, hogy ez is egy olyan dolog, amiben úgy távol állunk a valóságtól, ennek az eredménye az például, hogy egyre jobban kitolódik a házasságkötés, családvállalás, ha egyáltalán megtörténik ez, hogy családvállalás is, és egyre idősebb korban jutnak el oda az emberek. Bocsánat. Holott ennek is van egy ideája, tehát igen, lehet 35 évesen gyereket vállalni, meg 40 évesen is, de akkor már nem olyan fit az ember, mint mondjuk 20 évesen, és sajnos én is a saját bőrömön tapasztalom, hogy ez mennyire nem szerencsés. És ez is egy olyan terület, ahol próbálunk minél jobban elrugaszkodni a valóságtól, és ez már trendi, ez normális, ezzel van tele a közösségi média, ezt nyomják mindenhol. És erre van egy érdekesség, a tükröt hoztam példának, hasonlítsuk össze, hogy mi volt a tükör szerepe régen és mi ma. Az egyszeri paraszti kultúrát fogom a maival összehasonlítani. Ma leül az ember a tükör elé azért, hogy kisminkelje magát, kifesse magát, megmásítsa a haját, megmásítsa a küllemét. Itt ugye van is egy pár példa, bár ezek fotók, de a tükörnél is ugyanezt akarjuk elérni, hogy azért ül az ember oda, hogy létrehozza azt a hazugságot, amiben ő élni szeretne, mert azt hiszi, hogy ebbe boldog lesz. Szerintem valójában nem, de úgy gondolja, hogy ebbe boldog lesz. És egy ilyen hazugságra használjuk. Ez most a hazugság egyik legfőbb eszköze talán a tükör. És ezzel szemben mire használták régen a tükröt? Vagyis inkább úgy mondom, hogy mikor kerültek az emberek a tükör elé általában éjszaka, este, lefekvés előtt. Amikor megmosdottak,
leültek, hogy rendbe szedjék magukat, akkor fésülködtek, akkor borotválkoztak. Akkor találkoztak a legtisztább és a legvalódibb önmagukkal, amikor semmi smink, semmi magukra kenés, semmi nem volt rajtuk, csak a tiszta önmaguk. És ez volt az a pillanat, amire használták a tükröt, hogy belenéztek a saját szemükbe és a saját lelkiismeretükbe, és ők elszámoltak azzal a napjukkal, amit éppen megéltek. Most már ugye, ahogy a példa is mutatta, a tükröt arra használjuk, hogy létrehozzunk egy hazugságot, és mi azt akarjuk látni, és arra vágyunk, nem a valóságra. És ennek a kis egyszerű rituálének is én sokáig nem értettem, én se. Nem is én jöttem rá, tehát egy előadáson hallottam ezt, hogy miért történt ez, hogy éjszaka volt fésülködés, borotválkozás, meg egyebek. És igen, valóban, az a tiszta pillanat, amikor az ember a saját magába tekinthet. Amikor már nem siet sehova, nem megy sehova, ott az a dolga, hogy lezárja a napját. A mai emberrel ezt nem hiszem, hogy kényszerből is el tudnánk érni, hogy erre használja a tükröt, vagy nagyon nehezen, tisztelet a kivételnek természetesen. És akkor tegyünk egy lépést az ételeink felé. Ezt tényleg csak érintelőgesen szeretném mondani. Egyrészt azért, mert rengeteg egymásnak is ellentmondó kutatás van az élelmiszerrel, meg az étkezéssel kapcsolatban is. Itt, amit én próbálnék megemlíteni, megközelíteni így a valóság és a természet részéről, amit én gyűjtöttem adatot, és lehet valóság alapja, hogy mi meg hogyan táplálkozunk rosszul. A fogaink, ha jól tudom, úgy alakultak ki, hogy 7 rész növényi, 1 rész állati táplálék arányra van berendezve. Ez kéne, hogy tükrözze a étkezésünk. Ezzel szemben ugye mindenki hússal akar enni, megfűszerezve egy kis tartósítószeres ételszínezékes térfogat növelővel, meg egy kis hússal, egy kis hús mellé. Közel se eszünk annyira változatosan, mint régen az utolsó tanyán is, nem eszünk meg az állatoknak a belsőségét, nagyon sok tápláléktól elzárjuk magunkat. Jóformán szerintem a legtöbb ember csirkét vagy disznót eszik, semmi mást. Illetve kivezettük az étkezésünkből a rendszert. Régen még a nemesség is 2-3 húsevő nap után például 2-3 böjtnapot tartott. Azt mondjuk nem tudom, hogy ekkor tojást meg halat ettek-e, azt el tudom képzelni, de hagyták úgy pihentetni a gyomraikat. Teljesen mások voltak az ételpárosítások, vannak is erre kutatások, hogy például hús mellé savanyúságokat, mártásokat tettek, nem köreteket, meg hasonló frincfrancokat. Eleve, hogyha jól tudom, annyira nagyon a húsgyümölcs, meg a legtöbb húszzöldség párosítás egy étkezésen belül nem jó, mert nagyon eltér az emésztési idejük. Illetve régen a magyar paraszti kultúrában legalábbis a hangsúlyosabb étkezés az délután este volt. A főétkezés az, ha jól tudom, az estebéd volt például. Most már ugye mindenki az angol reggelit tolja. Reggel lehetőleg telizabáljuk magunkat, mert abból nekünk hű, de sok energiánk lesz. Igaz, hogy egy 16-24 óra múlva, mert addig emészti a szervezet, és le van terhelve, és energiát vesz el, de nagyon hasznos az a következő napunkra esetleg. És így próbálunk meg dolgozni, gondolkodni, mozogni, aktívan tevékenykedni. A vacsorai étkezés után, aminek azt mondják, hogy az visszafogottnak kell lenni, utána jön ugye egy kiadós alvás, amikor a szervezet szinte gőzerővel dolgozhatna fel mindent, de azt megpróbáljuk visszafogni. Én úgy gondolom, hogy ez is egy olyan dolog, ami egy kicsit el van rugaszkodva a természettől, de tényleg erre rengeteg kutatás meg elmélet van, úgyhogy itt végképp nem lehet olyat mondani, hogy ez jó, az rossz, mert mindennek az ellenkezőjét bebizonyították már. De azért megemlíteném, hogy amivel nem foglalkozunk, meg nem nagyon érdekel senkit, az ugye a kapható ételek, alapanyagok, azoknak az előállítása,
termesztése, vagy szaporítása, fenntartása, hogy milyen környezetben, hány kilométerről jön. Erre kapcsolódóan volt egy érdekes elmélet, amit hallottam, hogy elvileg az embernek az a legegészségesebb, ami egy napi járóföld, adön belül él hozzá, az ilyen 30-40 kilométer, az abban a környezetben, azon a kultúrában, biológiai kultúrában él, amiben ő elvileg azt tudja a legjobban biztosítani számára a tápanyagot. Ezzel szemben nem tudom, hogy mondjuk a bevásárlóközpontokban lehet-e még kapni magyar alapanyagot, vagy csak tengeren túlról érkezőket. Illetve ami nagyon kiveszett az étkezésünkből, és nagyon fontos lenne, az a szezonalitás. És itt is teljesen el vagyunk rugaszkodva a valóságtól, úgymond, mert mi télen is meg akarjuk enni a paradicsomot, télen is facsarunk citromot a teába, jó, mondjuk a citrom alapból nem ér meg nálunk, de lényegtelen. Illetve a nehéz ételeket, amiket alapvetően régen télen fogyasztottak, azokat ugyanúgy esszük nyáron is. Amikor a szervezetnek alapvetően könnyed élelmiszerre lenne szüksége, és frissre, amihez egyébként hozzá is férne. Ehhez két kis érdekességet így csatolnék. A citrusfélék azok elvileg nagyon jó hűsítő gyümölcsök. Ugyanúgy eszük őket télen is. Azok arra jók, hogy jobban elviseljük a meleget. És amikor annak van a szezonja, akkor tényleg jótékony lehet a fogyasztása. Illetve van ennek a másik oldala, például a csicsóka, meg a cékla, amik meg ugye mostantájtra szüretelhetők ugye legjobban, vagy már is vannak rakva télire. Ezek olyan anyagot tartalmaznak, amik segítik a hidegtűrésünket, meg eleve ők is egy ilyen hidegtűrő növények. Erről olvastam is egy érdekes feljegyzést még a II. Világháborúban. Nem néztem utána a valóság alapjának, hogy igaz-e, nem igaz-e. Olvastam róla, hogy egy német ezredes arra lett figyelmes, hogy hiába vannak jó minőségű étellel ellátva a katonái, mindenki folyamatosan beteg, szenved a hidegtől, az oroszoknak meg idézőjelesen meg se kottyan, és valami úton módon sikerült neki kideríteni, hogy mit tesznek az oroszok, és elkezdte ő is azzal etetni az ő embereit, és ugye ebben volt bőven a két említett növény is, ami segítette azt, hogy ők is jobban bírják a hideget, és javult az egészségi állapotuk. De ez csak egy ilyen kis mellékszál. Illetve még ami szezonalitáshoz kapcsolódik, vannak nagyon értékes gyomnövényeink, amit vannak, akik azért fogyasztanak salátának is, nem próbálják meg kiírtani, mint az átlagember. Ezek általában a tavasznak az első saláta növényei borzasztó magas C-vitamin tartalommal. Például a tyúkhúr, vagy a pitpangnak a levele. Illetve ami nagyon fontos lenne így szervezett tisztítás szempontjából, a tavasz első gyümölcsei általában ilyen vörös gyümölcsök, amiknek nagyon jó lenne a tavaszi fogyasztása, mert a téli nehéz étel fogyasztás után segít a szervezetnek tisztulni, kitakarodni belőle a sok lerakódott nehéz dolognak, de ugye ez is teljesen felborult, mert mi nem csak tavasszal akarunk enni cseresznyét, hanem egész évben. Meg epret, meg hasonlókat. De úgy gondolom, hogy az étkezés, meg az alapanyagok az egy külön előadást is megérne. Viszont lépjünk át a következő részre, ami már nem az emberről magáról szól, és én úgy gondolom, hogy itt kéne az első fontosabb áttörést elérni annak tekintetében, hogy az embereket ráébresztjük, hogy nem feltétlenül jó az az irány, amerre haladunk. Ez pedig nem más, mint az otthon. És akkor itt próbáltam összeszedni egy pár képet, ami úgy gondolom, hogy a mai átlagember számára az ideális környezet. És itt mit látunk? Legszembetűnőbben a jobb alsó képen. Térkő, magas fal, talpig vágott gyepp, ez valószínűleg zöldre is van festve, az ilyen szép, tehát nem is a valódi színe, mert most már ez is divat. Illetve örökzöld tujákkal körbeültetve a kerítés mentén, valószínűleg az ilyen ritkán, mert a fele már itt is kirohadt, mert
ez jellemző a tujára, ami egyébként egy mediterrán temetőnövény, az csak így megjegyzésképpen, és tulajdonképpen haszonnövény sehol. És ez a fajta igényesség, amire próbál minden ember törekedni, ebben rettentő sok munka van, ugye locsolni kell a füvet, meg műtrágyázni kell, meg vágni kell, meg a tujával kínlódni, meg a térkövet lemérgezni folyamatosan, hogy ne nőjön ki közüle a gaz. És erre mondjuk azt, hogy igényes, ez a jó. Ennek egyébként egy érdekes mellékhatása, hogy ugye mellette a házra felszerelünk már lassan szobánként egy klímát, mert annyira elviselhetetlen bent a meleg. Ezzel is próbáljuk azt a valóságot távol tartani magunktól, amit mondjuk egy ilyen kertnek köszönhetően mi teremtettünk magunknak. Már egyébként borzasztó jelentősége van annak, hogy mit ültet az ember az udvarra, vagy hogy tartja az udvarát az ottani környezeti hőmérsékletnek. Itt is egy példával élnék. Régen ugye minden udvaron volt diófa, és van egy ilyen megfigyelés, hogy jellemzően ezeket a diófákat azért úgy ültették, hogy nyáron a házat lehetőleg árnyékba tartsa, és mivel ez egy évszakokat követő növény, így télire ledobja az összes levelét, és nagyon kevés napfényt szűr meg, ezáltal a napnak azt a kevés melegéhűtő hatását, amit télen lehet tapasztalni, azt viszont átengedi. Ez ugye a mai modern, kultúrát igényes, civilizált embernek nem jó, nekünk csak a fű meg a tuja. Amivel egyébként rengeteg munka is jár. És ez csak a legkisebb egység, amit érintünk, és erre vagyunk szocializálva, kondicionálva, sőt most már ott tartunk, hogy nem csak a külső behatásai vannak ennek, most már az emberek is próbálják egymást erre ösztönözni, ezt elvárni egymástól, ezt tekinteni normálisnak, és ebben rengeteg munkát fektetni, hogy még csak véletlenül se legyen semmi közünk a természethez vagy a valósághoz. És ez a nagyon kevés természet, amit így megerőszakolva, megcsonkítva, tönkretejve és a környezetünkbe engedünk, még ezzel sem nagyon érintkezünk, mert mindenki kesztyűbe gyomlál, mindenki hát tulajdonképpen nem tudom, mikor voltatok utoljára mondjuk mezítláb fűbe, földön, kavicsba vagy valahol, mert most már legtöbb ember már házba is folyamatosan papucsba van, és nem próbál mezítláb érintkezni a talajjal, a valósággal, a környezetével, amire egyébként vannak tanulmányok, főleg gyerekekkel kapcsolatban, hogy az ő kis talpuknak nem csak a testi, hanem a szellemi fejlődésükhöz is borzasztó szükséges lenne az, hogy minél változatosabb, minél eltérőbb, minél különbözőbb felületekkel érintkezzen és tapasztalja meg, hogy milyen az, amikor kavicsra lép, milyen az, amikor homokban van, milyen az, amikor dagonyázik a sárba, vagy végig sétál a fűbe. És én el tudom képzelni, hogy a legtöbb gyerek maximum akkor érintkezik a fűvel, amikor hasra esik az udvaron. És ez is csak egy apróság, ami még nagyon sok ember tudja, hogy is ez probléma, de mégse változtatunk rajta, mert valahogy elfogadtuk, hogy nekünk nem kell a valóság. És ami fontos ezzel kapcsolatban, és azért mondtam, hogy ez a fő mód, én úgy gondolom, hogy egy ilyen fajta kerttel, egy ilyen fajta környezettel, amit egyébként már kiterjesztettünk a városokra, sőt a városok közötti utakra, mindenre, ezzel az ember folyamatosan mérgezi a saját lelkét, saját magát is. Egy személyes példa, édesapám mesélte, hogy van egy ismerőse, akik egy ilyen képen is ábrázolt, hasonló jellegű otthonban élnek, rengeteg munkája van benne, gyönyörű, szép, de valahogy mégse tudnak boldogok lenni ott az ő kis családjukkal abban a házban. Mi meg teljesen jól érezzük magunkat a mindenki szemében elhanyagolt, igénytelen, lepukkant putri sportánkon, azért már én nem akarom kiírtani a gyomot, azért már én nem akarom mondjuk összeszedni a fa alól a levelet, amire egyébként a fának szüksége van. Mert ugye rámondjuk, hogy igénytelen, és ez nem jó. Amúgy zárójelben megjegyzem, hogy tavaszra eltűnik.
És úgy gondolom, hogy nem csak emberi lélek van így megkínozva azáltal, hogy a természetet kínozzuk. Nem csak a környezetünk gyötrelmei tükröződnek rajtunk. Ilyen gyötrelemben tartjuk és neveljük mindazt, amit megeszünk. Tehát ugyanez a mesterségesség, ugyanezek a műdolgok igazak arra is, amit minden nap megveszünk a boltban. De még azoknál is igaz, nagyon sok esetben, akik otthon tartanak állatot. Tehát azért mondtam, hogy ez nem csak a városban élő panellakókra vonatkozik, hanem annak is, akinek mondjuk van otthon kertje, meg baromfi. És akkor ugye még nem is beszéltünk arról, hogy milyen fajta adalékanyagok, milyen mesterséges anyagok, milyen tárolási módok, meg stb. Használunk az élelmiszerekre, amiket elfogyasztunk. Még csak arról, hogy kínozzuk meg, mielőtt megesszük. És az életünk minden szintjét átjárja az, ami a valóság megerőszakolását jelenti. Tehát ahol nem tudjuk elpusztítani a környezetet, a valóságot ott a lehető legjobban meggyötrödjük és megerőszakoljuk. És én úgy gondolom, hogy ez az embereknek a lelkét mérgezi. Hiszen mindig bennünk van az, hogy szeretnénk a része lenni a természetnek, szeretnénk valahogy kapcsolatot létesíteni a természetessel, részesülni benne, és mégis valahogy ezt próbáljuk tönkretenni magunk körül. És ez igaz ugye, ahogy mondtam, azokra is például, aki mezőgazdasággal foglalkozik, hát szántjuk a földet, kitakarjuk télire. A természet sose csinált még ilyet. A növényeinket, akárcsak itt mondjuk a gyepet, monokultúrában tartjuk. A természet nem csinál ilyet. Műtrágyázunk, permetezünk, télen megmetszük, amit csak lehet, amikor elvileg a növényeink alvó állapotban vannak. A természet nem csinál ilyet. Ráadásul a metszés egy olyan drasztikus beavatkozás, ami elvileg a növényt tavasszal sokként éri. De lehet, hogy ez is egy... A kertészkedésre van egyébként hát nem is tudom, Anna, most mondhatom a nevét az úrnak amúgy? Szerinted? Persze. Gyulai Iván, én neki nagyon sok videóját nézem, ő egyébként ökológus, rengeteget foglalkozik ezzel, és volt egy nagyon érdekes videója, ültetett egy gyümölcsfát, és felsorolt 10 féle gyomnövényt, hogy mi ülteti a fa mellé, hogy az miért jó annak a növénynek, amit mi próbálunk ugye folyamatosan kiírtani. És ennek a folyamatos csonkításnak egyébként van egy biológiai része is, amire ez az úriember is kitér, hogy minden, amit így megcsonkítunk, megerőszakolunk, az materiális szempontból is miféle károkat okoz, mennyire csökken mondjuk egy tápanyagértéke, akár egy állatnak, akár egy növénynek, amit így tartunk, és utána próbálunk megenni, hogy mennyire értéktelen az, ahhoz képest, ami egyébként lehetne, meg amire a mi szervezetünknek igénye lenne. És ez az a környezet, amiben mi szocializálódunk, ebben neveljük a gyerekeinket, az unokáinkat, és őbeléjük is már azt ültetjük, sőt, mi is azt kaptuk, én ugye 39 éves vagyok, mi is azt kaptuk, hogy ez a normális, ez az igényes. Így kezeljük a közvetlen és távoli környezetünket, és így éljük az életünket. Így eszünk, így alszunk, így alakulnak ki az emberi kapcsolataink, mindent ennyire a valóságtól távol tartunk. Én őszintén hiszem azt, hogy a világunk úgy fog tudni egy pozitív irányba elmozdulni, minden téren, az élet legapróbb területein is. Legyen az akár az egyén, a család, egy kisebb közösség, vagy akár egy nagyobb politikai közösség, vagy téma, egészségügy, bárminek a jobb irányba való terelésének az lenne az alapja, hogy először is saját magunkba, a közvetlen környezetünkbe rendbe rakjuk a valóságot, és a valóságképünket, és a valóság igényünket. És egyébként a sok hibás szemléletünknek rengeteg áldozata van. Nem csak az egészségünk, a természet, ami ugye szolgáltatná nekünk az egészséget, az időnk, minden. Szeretnék egy kisebb példával élni erre. Itt van egy nagyon aranyos növény, a torma. Manapság ezt aki csak teheti, kiírtja a kertjéből. Van, aki mondja, hogy nem tudom, hogy hány hetet szánt arra, hogy mire ki tudja írtani a kertjéből, vagy következő évbe kezdi előről, próbálja elpusztítani.
Ez nem egy szép növény, meg nagyon sokan nem is használják. Itt most fel van sorolva egy-két gyógyhatás, meg jótékony hatása. Rengeteg munkát áldoznak arra, hogy ez a kertből eltűnjön. És utána, miután ezt megtette, mit csinál? Vagy elmegy a boltba és vesz tormát, vagy ami mostanában nagyon divatos, és én úgy gondolom, hogy a tormának egy külföldi nagyjából megfelelője lehet, az a gyömbér. Annyi különbséggel ugye, hogy azt hát nem a szomszédból hozzák nekünk, tehát eleve nincs meg az a idézőjelesen szerintem idealizált távolság, az az egynapi járóföld, amin belül él ez a növény, hanem ugye először rengeteg munkát és időt fektetünk abba, hogy kipusztítsuk a környezetünkből azt, amit majd úgy próbálunk meg pótolni, hogy elmegyünk dolgozni, időt szállunk rá nagyon sokat, hogy utána meg tudjuk venni az alternatíváját a boltban. A tormáról egyébként eredetileg ugye gyógynövényként termesztették, később használták csak fűszernek. Ahogy láthatjátok, kálcium, nátrium, magnézium és C-vitamin tartalma nagyon magas. Egyébként ősztől szokták jobban szedni, hogyha jól tudom. Ugye ilyen vitaminokat azért, meg pirulákat, meg szereket elég gyakran szoktunk szedni, hogy ezeket tudjuk pótolni magunknak. Tehát még egy dolog, amire munkát fektetünk, amellett, hogy már kipusztítottuk a tormát. Gyógyhatásait láthatjátok, étvágygerjesztő, gyomorjavító, segíti az emésztést, jótékonyan hat a vérkeringésre. Egyébként lovaknál alkalmazzák, hogyha egy ló megfázik és betaknyosodik, ha jól tudom, akkor a területet olyan hosszú öröge van, amit ki kéne takarítani, hogy ezt ő saját magától nem képes természetes úton, és egy sima megfázásba is belepusztulhat a ló. És ezt régebben úgy gyógyították, hogy reszeltek tormát, megetették a lóval, és ugye segített neki kitakarítani a légúti megbetegedést. Személyes tapasztalat, hogy ez az embernél ugyanígy működik, és ugyanúgy jó lehet. És akkor ugye, amiről már így érintőlegesen többet beszéltem nektek, ezzel kapcsolatban, nem a tormával, hanem úgy egyébként a témával, hogy mi is a probléma. És én úgy gondolom, hogy a valóság és a természet távoltartásával, ami a mi életünkből hiányzik, az a napi rutin, a gondolkodás, a hozzáállás, megítélés, megélés, minden szinten. Ha el tudjuk érni azt az embereknél, hogy hagyják a környezetükben élni a természetet, én úgy gondolom, hogy ez az az út, ami segíthet visszatalálni a valósághoz. Minél közelebb tudnak kerülni az emberek a mindennapjaikban egy természetes, egy élő környezethez, egy ilyen állapothoz, az ő nagyon sokat javíthat nekik a mindennapjaikon. Akár materiális, akár spirituális szinten nézzük, én úgy gondolom, hogy teljesen mindegy. Nagyon sok mindent tudna nekünk adni a természet. De mit is taníthat nekünk? Ugye eddig jöttek a negatív példák az emberekkel kapcsolatban, egy kicsit akkor reklámozzuk a természetet, a valóságot. Mit adhat nekünk? Mi az a valóság, amire az embernek szerintem szüksége van? Az a legfontosabb, én úgy gondolom, hogy hagyjuk élni a természetet. Az a fát, amit elültettünk, hagyjuk élni úgy, ahogy neki jó. Ha esetleg rossz helyre ültettük, akkor azt is el kell fogadni. Lehet, hogy az a fa nem odavaló, és kipusztul. Van, aki ugye próbálja bődületes munka árán életbe tartani, valahogy meg elérni, hogy ne adj Isten teremjen, hogyha mondjuk az egy olyan jellegű fa, aminek van valami használható termése is. A természet tudja, hogy mi az, ami odaillik, mi az, ami nem odaillik. Nekünk a legfontosabb az, hogy ehhez tudjunk alkalmazkodni, hogyha mondjuk ültettünk mondok egy példát, baracfát, ami kipusztul, ne próbáljuk meg erőltetni, az a barac nem odavaló, ültessünk valami mást.
amiben lehet sikerélményünk, amiben lehet sikerünk, és ami élhet mellettünk. Aki hajlandó közelebb kerülni a természetességhez és a természethez, én úgy gondolom, hajlandóbb meghagyni annak az élő világát is. Teljesen máshogy tudja szemlélni a világot, megismerni azt, amivel képes lehet újra értelmezni és építeni akár a kapcsolatait is. És itt nem csak az ember-emberrel kapcsolatra kell gondolni, hanem ember-környezet kapcsolatra is. Amit itt felírtam magamnak példát, azt már nektek említettem, a lombhullatófa az udvaron, ami ugye nyáron árnyékot ad, és nagyban segít abban, hogy hűvösbe tartsa a házat, a nyári meleg ellenére is. Nem találtam meg azt a képet, amikor a prezentációt készítettem, de ugye lehet látni azt, egy egyszerű városi utca hőmérséklet különbsége akkor, hogyha térkövezve van, vagy akkor, hogyha nagy fákkal van beültetve, vagy mondhatnám az erdőt is, ahol akár 10 fokkal is lehet hűvösebb a környezeti hőmérséklet a fák alatt. Nem beszélve számos egyéb pozitív hatásairól a fákkal kapcsolatban. De a hasznai mellett mit is taníthat ez az embernek? A változás, a ciklikusság, a körforgás, a szezonalitás megtapasztalása. Az, hogy van egy fánk, amit hagyunk élni, meg használjuk, meg próbáljuk a gyümölcsét élvezni, ezt tanítja nekünk, ezt megmutatja, igenis. Ha elültetünk egy tuját, azt fogod látni, hogy vagy télen-nyáron el van száradva, vagy télen-nyáron zöld. Az nem a mi fánk, az nem nekünk való. Emellett a gyereknek egy fa, egy jó kis móka lehet, egy játszótér, sőt, nasi forrás, egészséges élelmiszerforrás. Lehet családi programnak a biztosítása, gyümölcs betakarítása, berakása. Lekvárfőzés, pálinkafőzés, természetesen elengedhetetlen. Az akár a szomszédokkal együtt is, mert a férfiak nagy áhítattal tudják nézni, ahogy finomított szeszes így elkezd csöpögni, és az első 3 cent megjelenik a pohárban. Hihetetlen élmény tud lenni, főleg, hogyha az a saját gyümölcsödből a saját pálinkád. De például a fa, amit tud biztosítani nekünk egy lombhullató fa, hogyha mondjuk meghagyjuk alatta a leveleket, ez az avar. Amire a környezetnek, a természetnek nagy szüksége van. Valamelyik skandináv országban volt erre vonatkozóan egy kísérlet, hogy voltak olyan óvodák, amiket a ideálisnak tekintett környezet volt, és voltak olyan óvodák, ahol létrehoztak az erdő avarját lemásoló környezetet. Én szerintem ezt úgy csináltak, hogy fogták az avart, összeszedték és lehajították az udvarra. Viszont azok a gyerekek, akik olyan óvodákban játszottak, ahol ezzel az erdőavarral találkoztak, játszhattak benne, találkoztak az ottani gombákkal, baktériumokkal, élőlényekkel, hasonlókkal, nekik sokkal erősebb volt az immunrendszerük. Mi most próbáljuk ugye is steril környezetbe tartani magunkat, minden baktérium, minden gomba, minden az ellenségünk, mindent ki akarunk írtani. És ezt el is mondják, hogy milyen jó szereink vannak, tehát a fogkrémtől kezdve a Domestosson át, hogy az 99%-ban mindent elpusztít. Nem mondják, hogy hasznosat is elpusztítja, de valójában igen. Kicsit olyan, mint a szúnyoggyérítés, hogy valóban megöli a szúnyogot, és nagyjából minden ezredik áldozat a szúnyoggyérítésnek. Tehát mindent elpusztítunk, ami a szúnyogot meg tudná ölni, úgyhogy miután a vízből kikel a lárva, nincs ellensége és szaporodik. Ugye még egy dolog, amivel próbáljuk a természetet megerőszakolni, és mi az eredménye a szúnyoggyérítésnek, több szúnyog lesz. Ezt már több éve bebizonyították, mégis minden évben gyérítik szerencsétlen szúnyogokat. De rengeteg példát lehetne ide felsorolni, leírni, tehát a legapróbb részletekig, az utolsó rovarig, az utolsó növényig mindenből lehetne szerintem példákat hozni, hogy mik, miért, hogyan jók, pozitívak, mert mindnek van jótékony hatása, mindnek van valami pozitív haszna, csak nem mindet ismerjük, és mindre szükség van. Tehát ez a bolygó élővilága, az egy hatalmas rendszer, amit az Avatárban próbáltak ugye nagyon látványosan bemutatni,
Ezt nyugodtan el lehet képzelni, ugyanúgy a mi környezetünkre, hogy ugyanúgy igaz lenne, és az a mi valóságunk is hasonló lenne, csak sokkal összetettebb, mint ami abban a filmben ugye megjelenik. És szükség lenne, hogy ezt hagyjuk élni. És mit profitálhat ebből az ember? Mit tudunk ebből tanulni? Mi lehet nekünk ebből jó? Egy nagyon fontos dolog, amitől most már folyamatosan próbáljuk óvni a gyerekeket, az elmúlás tapasztalata. Nem tapasztalják meg a gyerekek mi az, hogy elmúlás. Nem láttak egy disznóvágást, nem láttak egy tyúkvágást, nem láttak semmi hasonló. Nem tudják, hogy honnan van az élelmiszer, amit megesznek. És azok a gyerekek, akiknek ez a hétköznapjaikban benne volt, ez a fajta elmúlás megtapasztalása, sőt most már ugye felnőttekre is ugyanúgy vonatkozik, nem csak gyerekekre, de azok az emberek, akik ezt megtapasztalják, és a mindennapjaik része, máshogy tudják feldolgozni azt, hogy ha valaki meghal, ha valami elpusztul. És igenis, ez segítség, mert van ilyen jellegű tapasztalatuk, tudják mi az, nem csak néznek, mint borjú az új kapura. A természetből megtanulható a gondoskodás. Nem csak az állatoknál, hanem a növényeknél is, hogyha megfelelően gondoskodunk róla, próbáljuk megismerni, és ez a gyerekeknél is, meg ugyanúgy egyébként a felnőtteknél is rengeteget tud nekünk a természet tanítani erről. Csak meg kéne figyelnünk, hagyni kéne, hogy csinálja a dolgát, és tanulni tőle. Megtaníthatná nekünk azt, hogy tisztelet. Tartunk növényeket, állatokat, tiszteljük az ő környezetét, életét, ne próbáljuk meg megerőszakolni, most mindegy, hogy haszon, vagy díszállat, vagy növényről van szó, és ezt viszonozni fogja. És ugye az állatokkal való kapcsolat az embereknek testi és lelki fejlődést is tud biztosítani, ezért vannak például terapeutás állatok is, ugye rengeteg emberen segítenek. De most már az állatoknál is, ugye egyre jobban, főleg a házi díszállatoknál is, idéző díszállatoknál is megtapasztalható az, hogy már őket is kirángattuk a természet valóságából, és most már én mondjuk meg voltam rökönyödve rajta, amikor cipőben láttam kutyát, de kiderült, hogy ez én vagyok a hülye, hát ez normális, hogy a kutyára ruhát rakunk meg cipőt, mert másképp hogy tudnak közlekedni. De egyébként az, hogy mondjuk gyerekek tudnak érintkezni növényekkel, állatokkal, tudnak velük foglalkozni, ez javíthatja a mozgáskultúrájukat, a beszédkészségüket, szellemi értékeiket. Rengeteg dologra tudja ez a gyerekeket ösztönözni. Erre tudok megint egy személyes példát mondani. Édesanyám, bölcsődei gondozó, óvónő, és a gyerekem nagyon fiatalon, már gyönyörű szépen ki tudta mondani a K betűt. És el volt tőle hájolva, úristen, a legtöbb gyerek még óvodában se tudja elmondani, ő meg még bölcsőde korúsan nagyon, azt már gyönyörű szépen mondja a K betűt. Ha mondom, persze, itt van az udvaron a kakas, hát hogy tudná másképp kimondani, hogy ott a kakas, mint hogy tudja a K betűt. Meg ugye a kukorikú, meg egyebek, mert ezt a gyerek egyébként magától kezdte el utánozni az állatot, és nagyon jól. És én ezt először poénból mondtam, de utána leesett, hogy hoppá, ennek lehet, hogy van valóság alapja. Az, hogy apa neki minden másnap megfogja a kakast, és meg tudja simogatni, és mondhatja, hogy kakas, meg kukorékol neki, az igenis ösztönzi arra, hogy azt a K betűt ő megtanulja. És a szomorú dolog az, hogy egy ilyen, én azt mondom, hogy alapvetőnek kéne lenni az, hogy a gyerekek, emberek találkozzanak csirkékkel, baromfival, jószágokkal, ma a falvakban sincs meg. Hát a túlja meg a térkő, meg a gyep mellett nem fér meg a csirke, hát oda kakál, fúj. Még a végén valami tápanyagot ad a természetnek. Nem jó. És nem találkoznak a gyerekek ezzel, és ez hiányzik az ő tapasztalásukból, életükből, de egyébként a felnőtteknek is ugyanúgy. Csak azért mondom mindig többször a gyerekeket, mert ő rajtuk könnyebb segíteni, rajtuk könnyebb változtatni, tanítani őket, meg sokkal fontosabbak, mint mi, mert a felnőttünk nem számítunk annyira. Ami természetesen nem igaz, de a gyerekek fontosabbak. Amit a természet meg tud nekünk tanítani, hogy mindenki hasznos. Minden hasznos. Nagyon jó példa erre, levéltető. Mindenki írtja, mint a bolond.
Egy olyan környezetben, ahol hagyjuk élni a természetet, megjelenik a levéltető, a rózsán, a fán, elszaporodik, befeketedik az egész egy hétre. Egy hét alatt elvégzi a levéltető a dolgát, kicsit visszafogja a fát, mert nem kell metszeni, megoldja a természet, hogy visszafogja, ne nője túl magát, majd jön a katica, lezabálja és eltűnik. De hogy mi a levéltetőnek a haszna? Azon amellett, hogy nem engedi a fát túlnőni. Az ő váladékát ugye a hangyák fogyasztják, ami egy cukortartalmú váladék, egy részét. A többi az ott marad a leveleken, ahol elpusztították őket a katicák, akiket egyébként a permetezéssel ugyanúgy megölünk, nem csak a levéltetvet. Majd ha jön az eső, ezt a cukortartalmat gyönyörű szépen bemossa a talajba. Most legjobb tudomásom szerint Magyarországon az egyetlen élőlény, ami tudja a talajnak a cukortartalmát természetes úton növelni, a levéltető. De millió meg egy példát lehetne mondani, hogy melyik élőlénynek milyen haszna van, amit próbálunk foggal, körömmel írtani. Mindegy, hogy állat, bogár vagy növény. Ami fontos még, és ugye korábban beszéltem a valótlan visszajelzésekről, ugye a lájkvadászatról, természet megtanít minket a valós visszajelzésekre is. Mert ő nem akar nekünk hazudni, ő nem akar minket becsapni, nem akar másítani. Ha valamit rosszul csinálunk, megmutatja, arról tudni fogunk, az biztos. A más kérdés, hogy utána az ember próbálja erőszakkal bebizonyítani, hogy ma pedig én akkor is jobban tudom. Van erre törekvés, ezzel ugye kicsit távolodunk a valóságtól. Például visszajelzés az, hogyha egy állat gyengül, egy állományba felüti a fejét valami betegség, hogyha egy növényt megtámad valami kártevő, valamit nem jól csináltunk, valamit elrontottunk, vagy nem az az élettere annak a növénynek, vagy állatnak. Illetve amitnek én szerintem, és nagyon fontos, és adhat nekünk a természet, hogy a tudás az fontosabb és hasznosabb tényező, mint maga az anyagi javak. Én ezt borzasztó fontosnak tartom, és én úgy gondolom, hogy a természet fogja ezt megadni, mert onnantól kezdve én nem azt várom, hogy én nekem a tyúkolba forint legyen. Kit érdekel, hogy van-e ott 50, 100, 200 forint tojás. Az az érték. Az az, amit kapok a természettől, amit kapok gondoskodást a gondoskodásért. Nekem a visszacsatolás, hogyha sok a tojás, akkor jól tartom a tyúkjaimat. Megfelelő környezetben. És én úgy gondolom, hogyha próbálunk a természet felé haladni, és próbálni azt elérni, hogy a környezetünk, a tartott növényeink, állataink, stb. Minél egészségesebben éljenek, ez fogja megteremteni az emberekben a valódi igényt arra, hogy ők is egészségesek legyenek, és a valódi egészségigény meglegyen. Mert mindaddig, amíg próbáljuk a környezetünket megerőszakolni, bennünk is azért, hogy hát betelítünk magunkat mindenféle bogyóval, és utána de jó lesz. Illetve amit még írtam, kölcsönösen előszerződések a környezetünkkel, az ugye szorosan összefügg a visszacsatolással is, de egyébként nem csak, mert tudjuk úgy hagyni élni a természetet, hogy az megfelelően működjön. Egy előadásban meséltek egy olyan törzsről, az valahol azt hiszem Dél-Amerikában van, ami azt csinálja, hogy egy erdőnek egy kis szegletét kiírtja, letarolja a csutkára, nullára, és oda olyan növényeket ültet, ami az erdő visszanövesztésének az első fázisa. Azok nagyjából ilyen gyökérzöldségek lehetnek. És minden évben egyre inkább olyan növényeket fog ott tartani, abban a kis kipusztított részben, ami a következő fázis lépcső ahhoz, hogy az erdő visszavegye azt a területet. Ugye egyre magasabb, egyre tartalmasabb növények fognak nőni, és nem azt csinálja, hogy megerőszakolja úgy kvázi a természetet, hanem igazodik hozzá. Ha is tudomásul veszi, hogy oké, most itt mondok egy hülyeséget,
ilyen alacsony bokorszerű növények vannak, hát ültetünk paradicsomot, mert az is olyan lesz, és akkor de jó születelünk belőle. És így valamennyire megkárosítja a környezetét, viszont hagyja élni, hagyni is, és úgy hagyja, hogy visszavegye a természet a saját birtokát, hogy kárt nem csinál vele. Illetve amit még segít nekünk megérteni a természet, megérteni azt, hogy mi felesleges, mi hasznos. Ezt nem úgy értem, hogy van egy recept, és felsoroljuk, hogy ez mind hasznos, ez mind jó, ez mind rossz. Nem egy lista. Erre vannak egyéni preferenciák, én úgy gondolom, hogy mindenkinek más. Ez egyénenként, emberenként változik, ami teljesen természetes is. Hát a disznónak se ugyanaz az igénye, mint egy kacsának, vagy mondhatnám az almafát és a tyúkot. Az emberi sokszínűségén szerintem vetekszik a természetnek a sokszínűségével, és ezt is hagyni kell élni és megélni, és nem ráerőszakolni valami mást. Ha a társadalomban sikerülne elültetni azt az igényt, hogy hagyjuk élni a természetet, és ez elfogadottá válhatna, annak én úgy gondolom, hogy rengeteg rövid távú, hosszú távú hozadéka lehetne. Ez az irány felvetéséhez egyébként rengeteg programot és példát lehetne és kellene indítani országszerte. Hála az égnek vannak olyan szakemberek egyébként az országban, akik ezzel foglalkoznak, akik korábban is említettem, és ők biztos, hogy tudnának ebben iránymutatást adni, rengeteget segíteni, és szerintem ők lennének a leglelkesebbek, akik csinálhatnák, mert ez az életük, hogy miként szeretne a természet élni. Erre nekem van egy-két példa, amit így megemlítenék. Nem a mélegelő, visszább egyet, hanem még egy másik, egy példa. Az én településemen nagyjából egy 2500 családi ház van, ez egy majdnem 8000 fős település. Ez a mélegelős, jó. Ha minden háznak a portáján lenne 6 négyzetméternyi mélegelő, a méhekről ugye tudjuk, hogy nagyon fontosak, és egyébként próbáljuk mindenhol kipusztítani őket, és életteret nem hagyni nekik. Csak senki sem foglalkozik velük. Szóval, hogyha lenne ilyen 2x3 méteres mélegelő minden egyes portán ebben a kisvárosban, ahol vadvirágok nőhetnének szabadon, az egy 1,5 hektáros mélegelőt jelentene. És ez csak az, ami az udvarokon vagy a ház előtt jönne össze. És ez a 2x3 méter idézőjelbe igénytelenség nem egy borzasztó nagy áldozat, viszont az a 1,5 hektáros mélegelő az rengeteg mély családnak, és még egyéb növénynek és rovarnak is adhatna otthont, élelmet. Például a katicáknak, akik ugye miután lezabálják a levéltetveket, nem mennének el az udvarról, mert tudnak meg mást is enni. Aztán, ha megint jön a levéltető, akkor lezabálják őket megint. Ez csak egy mellékes megjegyzés. Emellett rengeteg olyan élőlény lenne benne, amit az ember megismerhetne. Nem csak növények, virágok, meg egyebek, számos olyan rovar, meg érdekesség. Nekünk van egy kis idézőjelesen mélegelünk, egy terület, ahol mentát tartunk, és amikor ezek virágzanak, iszonyatos mennyiségű rovar gyűlik össze azon a 2 négyzetméteren, ahol a mentát tartom. Próbálom visszaszorítani, mert amúgy borzasztó szapora, és kell másnak is a hely. És mindig oda szoktam jönni a gyerekhez, meg gyere csak nézzük, meg mik repkednek most itt, mert érdekes. És ugye ezt így, mint a dél-amerikai példával is írtam, ezt a mélegelőt, ezt lehetne egyébként egy kicsit irányítottan is csinálni, és olyan növényeket ültetni oda, amíg tudjuk, hogy a méheknek, meg az egyéb rovaroknak, bogaraknak hasznos és jó táplálékforrás lehet, meg nekünk is hoz némi hasznot. Erre írtam fel példának a mentát, én ugye mentát gyűjtök, amikor virágzik, tényleg írdatlan mennyiségű rovar van ott. A menta az egy finom frissítő illatos fűszer. Emellett emésztészavaros buffadás esetén, valamint epehólyag és epevezeték gyulladásos betegségeinek kezelésére is alkalmazható. Revitalizál, élénkít, előzi az álmosságot, a fáradtságot, serkenti az agyműködést és a gondolkodást. Szóval van valami kis egyéb haszna is amellett, hogy finom. És hogyha
mindenkinek lenne a portáján egy 6 négyzetméter menta, vagy nem csak menta, de mondjuk például menta, akkor lenne az udvarán egy olyan gyógynövény, amivel egyébként semmi dolga nincsen, és élvezheti szinte egész évben, ami még finom is. Csak ugye ez a mai igényességbe nem fér bele. Ez a képen is, amit sikerült róla találnom, ugye cserébe van szerencsétlen, valószínűleg a cserében meg le van rakva a talajra, ahonnan hozzáférhetne nagyon sok mindenhez. Egy másik hasonló példa, ami még ilyen kis hasznos lehetne, és egy ilyen jó kis szerződés mondjuk a környezettel, gyümölcsfát a házak elé. Ugyan lenni a településnél maradva, ha minden ház elé kerülne 2 gyümölcsfa, az azt jelenteni, hogy ültettünk egy fél hektáros gyümölcsöst ebbe a településbe. És hogyha ezt a fákat békén hagyjuk, nem metszük, nem piszkáljuk, nem permetezzük meg, hagyjuk élni, akkor természetes, bio, egészséges élelmiszerhez is juthatnánk. És itt felírtam egy pár példát, hogy mondjuk hány kilogramm termés lehetne bizonyos gyümölcsökből 1 hektáros területről. Ez mondjuk gyümölcsösökre vonatkozik, ahol ugye metszenek, permeteznek, meg cserébe rengeteg munkát kell végezni, tehát lehet, hogy ezt a termés átlagot nem érnénk el, csak a 2/3, de ez ott lenne ingyen. Itt kigyűjtöttem 4 évnyi adatot visszamenőlegesen. Ez az a fél hektár gyümölcsös, hogyha mondjuk mindenhova csak almát ültetnénk, és mondjuk vennénk a itt megjelent mennyiség felét, az azt jelenteni, hogy 4 tonna, durván kerekítve 4 tonna gyümölcs lenne ingyen a házak elől, amit egyébként be lehet investálni abba is, hogy mondjuk olyan családoknak odaadni, akik jobban rászorulnak. Bevinni az óvodába, bölcsödébe, iskolába, hogy tessék gyerekek, egyétek. Vagy csak egyszerűen otthagyni, azt hagyni, hogy akinek tetszik, szedje. Mert az legyen akkor mindenkié. És hogyha ilyen gyümölcsfákkal akár még szervezetten is végigültetnénk az egész települést, tavasztól őszig a gyerekek gyümölcsbe duskálnának. Amíg bemegy iskolába vagy óvodába, eszik egy párat, amíg hazamegy, eszik egy párat, egészséges élelmiszerhez juthatnak, és tulajdonképpen sok dolgunk nem is lenne vele. Ezzel szemben a ház előtt, ha nem tudja, van, akkor is semmi. Nagyon sok esetben. De egyébként a legtöbb ház elé nem is csak 2 gyümölcsfa férne el. És akkor még a közterekről nem is beszéltem, ez az tulajdonképpen csak ami a magánembereknek a háza elé kifér. Na, de az itt elhangzottakat mire is alapozom, és honnan is van ez a véleményem nekem. Az állatoknak a leölése, halála több kutatás szerint is bír lélektani hatással az emberekre. Ezek az állatok komolyabb kötődést kiváltanak az emberből, mint néhány idézőjelesen alsóbbrendű élőlény, illetve nem is haszonállatokról van szó, hanem ugye félig-meddig családtagokról. És ezek egy nagyon erős érzelmi reakciókat váltanak ki ezeknek az elvesztése az emberekből. Én úgy gondolom, hogy nem is ilyen szinten, nem érzékelten, és lehet, hogy csak tudat alatt, de a természetnek a megerőszakolása, pusztítása és gyötrése az minden emberre hatással van, és minden embernek mérgezi a lelkét. Nyilván valaki meglát egy videót arról, hogy egy állat elpusztul, vagy egy döglet állat, vagy egy képet, az ugye vár ki belőle egy érzelmi reakciót. Én úgy gondolom, hogy a meggyötört természet is egy hasonló érzelmi reakciót vált ki az emberből, csak sokkal-sokkal mérsékeltebbet. Mi a különbség? Az egyiket látod, minden nap benne élsz, a másikot meg egyszer feldobta a Facebook. Illetve ami nagyon fontos, és itt fontos különbséget tenni, ugye egy állatnak az elpusztulása, a céltalan halála, vagy az életének a vége, ami egyébként egy természetes, normális dolog között, azzal szemben, hogyha mondjuk egy haszonállatot levágunk. Ugyanis teljesen más minőség a kettő.
Mert tudjuk, hogy ennek a halálnak van célja, van értelme és van feladata. Illetve én úgy gondolom, hogy az, aki tart állatot, és a születésétől kezdve az életét végig kíséri, és úgy dönt, hogy akkor ezt megesszük, a abszolút tisztességet és a tiszteletet úgy fogja megadni ennek az állatnak, hogy ő veszi el az életét, és utána ő is fogyasztja el, illetve a családja, ismerőse és a többi. Viszont ugye a természet, amit csinálunk a természettel, az nem ilyen jelleg, az teljesen más jelleg. A szó szerint pusztítjuk, gyilkoljuk, csonkítjuk, nyomorítjuk. És én biztos vagyok benne, hogy ez a fajta mérgezés, abból kiindulva, hogy ugye kölcsönhatás van a kapcsolatokban, a természet és az ember között, folyamatosan mérgezi az embert már, hát nem tudom, hogy 200-300 éve biztos. Amit ugye a kisiklott társadalmi norma még támogat is, mert ez a szép, ez a megfojtott természet, ez a igényes, ez a jó. Ami viszont pozitív hozadéka lehetne hosszú távon, én szerintem, hogyha sikerülne az embereket egy jobb irányba terelni, hogy egyre többen törekednének egészséges, saját élelemforrásra. Színesedhetne az élővilág és az emberek környezete. Erre egyébként mérés is van, hogy a környezetünkben a faji sokszínűség, illetve a fajokon belül is az egyedszám-mennyiség borzasztóan csökken évről évre, mert pusztítjuk a természetet. Én úgy gondolom, hogyha hagynánk élni a természetet, javulhatna a közösségek értéke, ereje. Talán még olyan is visszajöhetne a köztudatba, hogy kaláka. Mert a természet erre megtanítja az embert. És hogyha az embernek önmagával szemben megvannak ezek az igényei, akkor mehetnének ezek az igények közösség-szinten is már nagyobb dolgok felé, mint például a mezőgazdaság. Megjelenhetne az igény nagyobb mennyiségben is természetesebb, egészségesebb élelmiszerekre, amit nem Kukutyinból hoznának, hanem itt nálunk teremne meg, a szomszéd faluból, stb. Megszülethetne az igény a valódi egészségre, a valódi környezetvédelemre. Én szerintem a mezőgazdaság, ami egyébként borzasztóan pusztítja a talajt és a természetet, ott is végre felerősödhetne az az irány, amit egyelőre nagyon kevesen űznek, hogy fenntartható legyen. Hogy ne vegyünk el többet a természettől, mint amit pótolni tud. És ugye ezzel megteremtődhetne milliónyi életnek a élőhelye, élelemforrása, akár bogarak, növények, állatok, madarak, biztosítva nekik az élővilág is. Én úgy gondolom, hogy ha ez az irány felvehető, és ez a normálisabb, idézőt nem normálisabb, ez a valóság közelibb irány visszahozható az embereknél, ezzel például mérséklődhetne a szárazság, illetve az a hőmérséklet brutalitás, ami most van hazánkban is. Mert ez is egy visszajelzés a természetről, amit nem vagyunk hajlandók tudomásul venni, mert az ember mindent jól csinál. Nálunk hiba nincsen. Illetve, hogyha ez valóban egy elterjedt meg jó dolog lehetne, én úgy gondolom, hogy igenis rákényszeríthetné még a nagyjainkat, akár még az országvezetést is, a politikát is arra, hogy igenis az emberi igényeknek, a természeti igényeknek, valóságnak megfelelő jogszabályok, törekvések és célkitűzések legyenek. És én úgy gondolom, hogy ez az, ami elviheti az embereket egy boldogabb élet irányába. Nos, köszönöm szépen, hogy meghallgattatok, én nekem ennyi lett volna az előadásom. És ez volt az a gondolatmennyiség, amit szerettem volna veletek megosztani. Nem tudom, esetleg van-e valakiben bármilyen jellegű gondolat, amit szeretne